azokon a programokon kívül egyébként, amiket mi találunk ki a gyerekeknek, tehát a minden esti sorverseny, csapatversenyeken kívül szoktunk meghívni fellépőket is. Például, aki újságírás vagy kreatív írásra jelentkezett, nekik mondjuk meghívunk egy írót, és velük el lehet, vagy vele el lehet beszélgetni, illetve van olyan program, hogy például zenészek jönnek, és akkor az egész tábor együtt hallgathatja őket, vagy mi is beállunk, és tapsolunk, vagy bármi. Szóval jönnek néha kutyás bemutatóval is, szóval nagyon sok külön program is van, amit nem közvetlen mi találunk ki, hogy lekössük a gyerekeket. Igen, és ezek lehetnek délután is, vagy lehetnek akár este főműsorszámként is, vagy az éjszakai program a nagyobbaknak.